menetidő a duplájára nőtt tavaly óta. Ez a tervezet már tegnapra kellett volna, nem mára. Üdvözlöm, a hitelkártyája miatt hívom. Sajnálom, édesem, apának ma este sokáig kell dolgoznia, de majd holnap játszunk. Az ön egyenlege 17.533 forint. A reménykedő gondolkodás nagyszerű, de ez csak egy álmodozás. A dolgok nem lesznek jobbak addig, amíg mi magunk nem változtatunk rajta. Ez a videó a változásról szól. Van, akinek néhány $100 plusz jövedelem jelenti a változást. Másoknak egy csillogó sportautó. Valakinek egy új ház. Megint másoknak pedig az, ha saját kezükbe vehetik életük irányítását. Ha saját maguk oszthatják be idejüket, azzal foglalkozhatnak, amit szeretnek csinálni. De hogyan? Menjenek vissza az iskolába? Dolgozzanak másod vagy harmadállásban? Kereskedjenek a tőzsdén? Alapítsanak saját céget, nézzük meg a lehetőségeket. Első lehetőség a tőzsde. Itt vagy nagyon sokat nyersz, vagy mindent elveszítesz. Sokan ott csinálták meg a szerencséjüket, de veszítettek is el mindent. Nap mint nap emberek milliói választják a tőzsdét. De ne feledkezz meg a tőzsde legfontosabb szabályáról. Ne fektess be többet, mint amennyit megengedhetsz, hogy elveszíts. Második lehetőség. Vissza az iskolába. Emberek ezrei választják az újabb szakma és diploma megszerzését annak reményében, hogy megváltoztassák életüket. De ez nem olcsó, és senki sem garantálja, hogy utána el is tudsz helyezkedni, és nem is mindig kivitelezhető. A valóság az, hogy a legtöbb ember már így is túl elfoglalt ahhoz, hogy visszaüljön az iskolapadba. Harmadik lehetőség. Túlórázás. Nagyszerű ötlet, de tényleg jó megoldás. Ha heti 80 órát dolgoznál a munkahelyeden, annyival többet is kapnál a főnököttől. Ha meg tudnád háromszorozni a hatékonyságodat, háromszor annyi lenne a fizetésed. És mi is ennek az ára? Még többet töltesz távol a családodtól, hobbittól. Negyedik lehetőség, saját üzletnyitása. A statisztikák azt mutatják, hogy a 25-44 éves korosztály 96%-a szeretne saját üzletet. Ez az új amerikai állam, hogy legyél saját magad főnöke, de magadnak oszd be az idődet. Azzal foglalkozz, amit szeretsz csinálni. Szabadság. De milyen áron? A legtöbb ember, amikor saját üzletre gondol, akkor egy szó jut eszébe. A franchise, a biztos terv. De sajnos manapság a franchise 20 000 és $1 millió közötti befektetés. Az átlagos franchise nem az átlagember lehetősége. És természetesen szükséged van alkalmazottakra, könyvelőre, biztosításra. Végül heti 7 napban dolgozol, reggel kinyitod az ajtót, és este bezárod. Emlékezz csak, a franchise díját a bruttó bevételből fizeted, nem a tényleges profitodból. A franchise tulajdonos akkor is pénzt keres, amikor te nem. Egy másik lehetőség az alvállalkozó vagy szabadúszó. Az a szabadság, hogy azt a munkát vállald el, amit akarsz, és akkor, amikor akarod. De a piac, a megállapodások és a szervezések terhe mind a válladon van. Saját üzletet vagy boltot nyithatsz, de akkor is a te feladatod a bérleti díj, a reklámozás és a biztosítások. Mi lenne, ha összeházasítanánk a franchise biztos sikerét és a szabadúszó szabadságát? A magas rezsi, a magas befektetés és az alkalmazottak nélkül? Ez a rendszer nem más, mint amit ma is használnak olyan cégek, mint a Citigroup, a világ legnagyobb pénzintézete, az online úttörő a Prodigy, a GTE, Metal, a komputerkirály IBM, a telekommunikációs óriás Sprint és MCI, az internetkereskedelem Amazonjai, az Amazon.com, a Real.com vagy a CDNow.com. Mit tudnak ezek a cégek az üzleti trendekről, amit te még nem? Miért választottak a hagyományos marketingtől eltérő, újfajta értékesítési módot? A válasz egyszerű. Ennek az új értékesítési formának a neve virtuális franchise. Néhány ember hálózatnak hívja. Mások affiliate marketingnek vagy ajánlási marketingnek. Személytől személyig marketingnek, hálózati marketingnek. Hívd, aminek szeretnéd. Ez már most egy $100 milliárd üzlet. Ez az üzlet személyes ajánlással terjed. Kis és nagy cégek egyaránt rájöttek arra, hogy termékük piacra dobásának leghatékonyabb módja a személyes ajánlás. És most ezért hajlandóak neked fizetni is. Itt jössz te a képbe.
Mint egy virtuális franchise tulajdonos, terjesztheted a meglévő cégek termékeit vagy szolgáltatásait személyes ajánlással, és jutalékot kaphatsz a munkádért. Ahelyett, hogy milliókat költenének reklámra, szállításra, stb., ezek a cégek a reklámköltséget a partnereiknek fizetik ki, olyanoknak, mint te. Ez az értékesítési forma már 60 éve létezik, és a világon 64,2 millió ember tevékenykedik független forgalmazóként. Évente 100 milliárd dollárt termelnek világszerte. Évente 100 milliárd dollárt hoznak létre családanyák, diákok, nyugdíjasok, üzletemberek. Mindez a hagyományos üzlet fejfájása nélkül. Nincsenek alkalmazottak, fizetési csekkek, fenntartási költség. Ez valami olyan, amit szabadidődben csinálhatsz, és otthon. Ezt az üzletet valójában a legtöbb ember meglévő munka, hobbi, család és gyerekek mellett végzi. Még így is megfelelnek az ezzel járó rendkívüli adókedvezményeknek, melyek az otthonról végzett üzletekre vonatkoznak. A világ minden pontjáról arra jönnek rá emberek, hogy ez a legjobb befektetés anyagi helyzetük megváltoztatásához. Emberek százezrei választják ezt karrierjüknek. Gondold végig! Nincs munkahely, nincs korai nyugdíjazás, nincs munkanélküliség. Ez az üzlet a teljesítmény után fizet. Minél többet teszel bele, Annál többet vehetsz ki belőle. a legszebb a dologban, hogy megsokszorozhatod az idődet. Ez nem azt jelenti, hogy keményebben kell dolgoznod, hanem azt, hogy okosabban. Mivel te egy virtuális franchise tulajdonos vagy, találhatsz olyan üzlettársakat is, akik olyanok, mint te. Maguk is saját üzletet akarnak, saját eladásaik arányában szeretnének kifizetést. Itt nem számít, honnan jöttél, melyik iskolába jártál, milyen a bőrszíned. Csak egy dolog számít. Határozd el, hogy változtatni akarsz. Ha elégedett vagy azzal az autóval, amit vezetsz, és azzal a karrierrel, amit most csinálsz, és azzal az idővel, amit a pároddal, gyerekeiddel és hobbiddal tudsz együtt tölteni, akkor ez most talán nem neked szól. De ha nem ugyanott tartasz, ahol az új évezredben szeretnél, Nem abban a házban laksz, amiben szeretnél. Nem tudsz annyi időt tölteni a szeretteiddel, amennyit szeretnél, akkor lehet, hogy ez neked szól. ne higgy a mesébe. Az a személy, akitől ezt a DVD-t kaptad, egy olyan céggel áll kapcsolatban, amelyben bízik, és azért mutatta meg neked, mert érdekli a te véleményed. Ha az IBM, a Citibank vagy az Amazon.com is így gondolja, akkor... Neked is érdemes megvizsgálni.